Arany János, Családi kör. Este van. Este van. Kiki lomba, Feketén bólingat az eperfalombja, zúg az éjibogár bogár, neki megy a falnak, nagyot koppan akkor, azután elhallgat. Mintha lába kelne valamennyi rögnek, lomha földi békák szanaszét görögnek a denevér az ereszt sodorván, Rikoltoz a bagoly csonka régi tornyán. Udvaron fehérlik szőre egy tehénnek, A gazdaszony éppen az imént fejé meg. Csendesen kérődzik, igen, jámbor fajta, Pedig éhes borja nagyokat döf rajta. Ballag egy cica is, bogarászni restel óvakodva lépked, hosszan elnyúlt testtel. Meg megáll, körülnéz, most kapja hirtelen egy iramodás alapít varba terem. Nyitva áll az ajtó, a tüzelőfénye oly hívogatólag süt ki a sövényre. Ajtó előtt hasal egy kiszolgált kutya, küszöbre a lábát, erre állát nyújtja. Ben a háziasszony elszűri a tejet. Kérő kisfiának enged inni egyet. Aztán elvegyül a gyermektársaságba, mint csillagok közé nyájas holdvilága. Egy eladó jány a tűzre venyigét rak. Ő a legnagyobb, s szebb, a hajnali csillag. Vasalót tüzesít, újruhája ruhája készen, csak vasalás híja, s reggel részen Körül az apróság vidám mese mellett zörgős héjú borsót vagy babot szemelget. Héjából időnként tűzre tesznek sokat, az világítja meg gömbölyű arcukat. A legkisebb fiú kenyeret kér, és majd szól, üszköt a tűzkígyókat rajzol. Olvas a nagyobbik, nem ügyelve másra. E fiúból pap lesz, akárki meglássa. Legalább így szokta mondani az apjok. Noha a fiú nem imádságon kapkod. Jobban kedveli a verseket, nótákat, effélét csinálni maga is próbálgat. Pendül a kapamost, letevé a gazda. Csíkos tarisznyáját egy szegre akasztja. Kutat az apró nép, örülne, ha benne madár látta kenyér darabocskát lelne. Rettenve sikolt fel, amelyik belényúl, jaj, valami ördög, vagy ha nem, hát... Kis nyúl, lesz öröm, aludni se tudnak az éjjel, kínálják erősen káposzta levéllel. A gazda pedig mond egy szíves, jó estét, leül, hogy nyugassa eltörődött testét, homlokát letörli porlepetingével, mélyre van a szántva az életekével de amint körülnéz a vígcsemetéken, sötét arcredői elsimulnak szépen. Gondűző pipáját a tűzbe meríti, nyájas szavú nője mosolyra deríti. Nem késik azonban a jó házi asszony. Illő, hogy urának ennivalót hozzon. Kiteszi középre a nagy asztalszéket, arra tálalja fel az egyszerű étket. Maga evettő már, a gyerek sem éhes, de a férj unszolja, gyer közelebb, édes. Jobb ízű a falat, a minnyájan esznek. Egy-egy szárnyat, zombot nyújt a kicsinyeknek. De vajon kizörget? Néz ki, fiam sára. Valami szegény kér helyet éjszakára. Miért ne fogadnók be, ha tanyája nincsen? Mennyit szenved úgy is sok bezárt kilincsen. Visszajó a Jánka az utas behíván. Bén a Sok jó estét kíván. Isten áldja meg a kentek ételét is, így végezi a szót, meg az emberét is. Köszönj a gazda, része legyen benne. Tölcsatálba anyjuk, ha elég nem lenne. Akkor híja szépen, hogy üljön közelép. Rá is áll az könnyen, bár szabódik elép. Éhöket a nagy tál kívánatos ízzel, Szomjukat a korsó csillapítja vízzel. Szavuk sem igen van az alatt, míg esznek. Természete már ez magyar embereknek. De mikor aztán a vacsorának vége, nem nehéz helyen áll a koldus beszéde. Megered lassanként, és valamint a patak mennél messzebbre foly, annál inkább takad beszél a szabadság véres napjairól, és keble áttüzesül, és arca felpirul. Beszél azokról is, szemei könyvben úsznak, kikkel más hazába bújdosott koldusnak. Elbeszéli vágyát hon a szent földére, hosszú terhes útját, amíg hazaé az idős fiú is leteszi a könyvet, figyelmes arcával elébb elébb görnyed, és mihelyt a koldus megáll a beszédben, meséljen még egyet, rimánkodik szépen. Nem mese az gyermek, így feddi az apja. Rátekint a vándor, és tovább folytatja. Néma kegyelettel függenek a szavám, mind az egész háznép, de kivált a leány. Ez mikor nem hallják, és mikor nem látják, pirulva kérdezi tőle. Testvér bátyát, három éve múlik, hogy utána kérdez, még egy esztendőt vár, nem megy addig férjez. Este van, este van, a tűz sem világít kezdi hunyorgatni hamvas szempilláit. A gyermek is álmos, egy már alszik éppen, félre billent fejjel az anyja ölében. Gyéren szól a vendég, s rá nagyokat gondol. Közbe-közbe csupán a macska doromból, Majd a földre hintik az izegő szalmát, és átveszi egy tücsök.